Sziasztok srácok, én Németh Kornél vagyok, és hát ez itt az autonavigátor.hu YouTube csatornája, és megmondom őszintén, hogy ma nekem egy gyerekkori álmom vált valóra, mert bár nem a Wörthersee-nél, de itt vagyok életemben először a GTI találkozón, ami most ugye ez a GTI FanFest, és hát nagyon sok minden van, amit ma még meg kell néznünk, úgyhogy vágjunk is bele, mert már itt a rendezvényhelyszín előtt is tömegével állnak az érdekesebbnél érdekesebb Volkswagenek. Tartsatok velem, megmutatom nektek, hogy mi van itt, és hogy miért érdemes eljönni egy ilyen helyre. Viszont még mielőtt nagyon belemerülnénk a találkozóba per fesztiválba, mindenképp szót kell ejteni az ideutazásról, hiszen mivel ez egy találkozó is egyben, jó eséllyel autóval szeretnéd majd megközelíteni. Régen, mármint konkrétan évtizedek óta a Wörthersee-nél, avagy magyarosítva a Wörthi tónál tartották a találkozót jóval szabadabb keretek között, idén viszont ott nem lehetett, ezért felkarolta a rendezvényt a márka, és elhozta konkrétan a gyár szomszédságába, Wolfsburgba. A logisztikai probléma ezzel, legalábbis nekünk magyaroknak, hogy amíg az előző helyszínt kevesebb mint 500 kilométerre Budapesttől Ausztriában kell keresni, addig Wolfsburg nagyjából 1000 kilométerre található a fővárosunktól. A teljes élmény érdekében az odautat mi is autóval tettük meg, ám ne feledjétek, hogy teljesen más élmény egy Wattaúj 8-as Golfban, mintha mondjuk a saját rajongóként épített, akár tuningolt egyesedet szeretnéd eljuttatni a találkozóra, de erre később még részletesen visszatérünk. A lényeg, hogy majd egy teljes napot és rengeteg üzemanyagot kell rászenni az utazásra, ha pedig valóban ki szeretnéd élvezni már az első napot is, akkor bizony egy extra estére is szállást kell foglalni, és már előtte való nap útra kell kelni. Na de térjünk vissza magához a fesztiválhoz, ahol már a legeldugottabb bejárat előtt is különlegesebbnél különlegesebb Volkswagenek vártak ránk a hosszított Golf limuzinoktól, a különböző versenyautókig és átépítésekig, ebből láthattok most egy kis válogatást. Ez idő alatt megjegyezném, hogy lent a leírásban, illetve a videó alsó tekerősávjában is megtaláljátok a fejezeteket, ha csak bizonyos részek keltették volna fel az érdeklődéseteket ezzel a témával kapcsolatban. Láthatjátok, hogy már itt kint is rengeteg az érdekes autó, sajnos az időjárás az nem volt túlságosan baráti, de attól én még igyekszek mindent bejárni nektek per veletek, és hát nyilván először végignézzük a hivatalos dolgokat, a különböző standokat, kiállításokat, hogy mi van itt, és utána, ez lesz szerintem a legérdekesebb része, utána kimegyünk a parkolóba is a rajongókhoz, és megnézzük, hogy ők mivel jöttek ide, mert van egy olyan sejtésem, hogy ott is lesz egy kis bulika. De hát először most akkor nézzük meg, hogy mit tartogat nekünk ott bent a rendezvény úgymond hivatalos része. És hát mindenki döntse el magának, hogy sajnos vagy nem sajnos, de a hivatalos szót itt nem is mondhattam volna szebben. Maga a fesztivál még számomra is, aki nem láttam soha a Wörthersee változatot, egy kissé túlságosan, hogy is fogalmazzak, corporate volt, hogyha szabad ilyen csúnya angol szavakat használni.
Persze, ott álltak sorban a gyári és átépített GT-ik, ám nem érződött rajtuk, hogy valódi rajongói autók lennének, főként, mert nagyrészt nem is azok voltak, hanem a különböző cégek és sátrak bemutató autói, illetve a Volkswagen saját kiállítási példányai. Amelyik pedig valóban rajongói átépítésként kapott helyet, az is érezhetően a Volkswagen által gondos precizitással kiválogatott, kívülbelül tökéletes, politikailag korrekt disztillációja a szubkultúrának, és ha hozzám hasonlóan rendelkezel saját öreg golffal, akkor bizonyára te is tudod, hogy a színfalak mögött ez egy ennél jóval sokszínűbb bicikli kellene, hogy legyen. Kövezzetek meg, de én igenis szeretem látni az emberi hibákat, az apró tökéletlenségeket és a valódi, szabad önkifejezést mondjuk a tuning autókon, illetve a használatnyomait és a minimális patinát a veterán vasakon. Ugyanígy érdemes megemlíteni a gyári sátrak esetében a látszólag GTI idegen témák hangsúlyát, rengeteg ID sportmodellt és tuning autót, a különböző koncernen belüli egyéb márkák és kiemelkedő hangsúlyjal az új R-vált is megjelentek. Mindez persze nem baj, mert valóban fontos a változatosság, ám azt is tudtam, hogy az igazi nyáladzás a parkolóban vár rám a céges kereteken kívüli valóságban. Nos, hát ahogy láthatjátok, minden nyíl arra visszafelé mutat, ami azt jelenti, hogy nagyjából a végére is értünk a hivatalos kiállítóknak, akik itt vannak. Viszont van itt lenn még két nyíl, és szerintem az igazán érdekes dolgok arra lesznek, ugyanis ott vannak a rajongói autók, és hát a teljesítménymérőpad is, úgyhogy nézzük meg, hogy mit tartogat ez a két kis táblácska nekünk. Ahogy ez sejthető is volt, az igazi buli az itt van kinn a parkolóban, úgyhogy körbejárok egy kicsit, és megnézzük, hogy mik a legérdekesebb autók, amiket itt találni, amikkel igazi rajongók jöttek igazi találkozóra, nem pedig oda a Volkswagen-es és egyéb márkás kiállított standokra. Ha van egy kis szerencsénk, akkor találunk néhány magyart is, akik esetleg eljöttek egészen idáig, és hogyha vállalják, akkor lehet, hogy felteszünk nekik is néhány kérdést arról, hogy miért jöttek el ide, hány találkozón voltak már esetleg korábban kint Németországban, vagy esetleg Ausztriában a Vörtitónál, és megnézzük, hogy mivel gurultak el egészen idáig Wolfsburgig. Nos, egy kis megszakítás a fesztiválozásból. Itt vagyunk az Autostadtban, amiről majd mindjárt fogok nektek egy kicsit beszélni is, hogy pontosan mi ez. És most megnézzük ezt is, mert hogyha már itt vagyunk, ez egy olyan dolog, amit Wolfsburgban semmiképpen sem éri meg kihagyni. Az Autostadtot az ezredfordulón hozta létre a Volkswagen AG 450 millió euróból közvetlenül a Wolfsburgi gyár mellett. 25 hektáros területével és nagyjából 2000 alkalmazottjával egyike Európa legnagyobb szabadidő központjainak. A Volkswagen csoport által gyártott minden márka külön épületet kapott itt, de rengeteg egyéb látványosság is akad, ami nem kimondottan egy-egy márkához kötött. Mi ezek közül a Porsche csarnokba ugrottunk be elsőként, ahol a márka történetét bemutató szalagszerű makettsorozat elején veterán gyűjtők álomautóitól indulva a gyártó legújabb fejlesztéseiig érkezhetünk el.
Ezt követően megnéztük a két egyenként 48 méter magas autókiadó tornyot is, ahol a szomszédos gyárépületből egy üveghídon keresztül érkező autókat vehetik át a vásárlók. Az autóstádban található egy komoly méretű automúzeum is, ahol nem csak Volkswagen termékeket láthatunk. A világ első autójától, avagy az 1885-ös Benz Patent Motorwagentől az amerikai autózást népszerűvé tévő 1908 és 1927 között forgalmazott T-modellen, a rally legenda Audi Quattrón, a klasszikus 911-es Porsche-n, a luxusautók egész során, a Lamborghini különböző generációkból származó különlegességein és a francia autógyártás számomra igenis vágyható, érdekes modelljein át, egészen a valaha volt kedvenc mozifilmem által már a márka halála után népszerűvé tett Dolorinig mindent megnézhetsz élőben. Az autóstát egyedül megér egy napot, ha fel szeretnéd fedezni rendesen, így ezt mindenképp tartsd észben, ha ellátogatnál Wolfsburgba, ám nem szeretnék nagyon elkalandozni a témától, úgyhogy térjünk is vissza a Volkswagenhez, pontosabban a Golf 50. születésnapja alkalmából létrehozott kiállításhoz. Amíg mindenki ezzel a W12 motoros golfal van elfoglalva, addig én megmutatom nektek, hogy szerintem mi a legérdekesebb golf itt ezen a golf kiállításon itt az autóstádban. És az nem más, mint ez a City Golf, amiről nem tudom, hogy hányan tudjátok, hogy mi ez. Valószínűleg, hogyha kimondottan egyes golfrajongók vagytok, mint én, akkor pontosan tudjátok, de menjünk egy kicsit közelebb, és nézzük meg, hogy mi is ez pontosan. Amikor a Golf második generációja 1984-ben piacra került, a Volkswagen dél-afrikai divíziója megtartotta a kínálatában az első generációs Golf ötajtós változatát egy olcsóbb, alacsonyan extrázott belépő modellként. Ekkor még ők sem tudták, hogy két frissítéssel egészen 2009-ig gyártják majd a típust. Eleinte csak a különleges fényezés és a City Golf feliratok különböztették meg kívülről az újdonságot, ám hamarosan egy helyi frissítéssel kettes golf stílusú hűtőrácsot és új lökhárítókat kapott, illetve ekkor jelent meg a bemélyedés a C-oszlopon, ám esztétikai okok helyett azért, mert így jóval olcsóbban is szép elemeket tudtak nyomni hozzá. Ebből a korszakból való ez az autó is, amelyet itt az autóstádban kiállítottak. A típus másik frissítése 2004-ben érkezett, amikor új lámpatesteket, lökhárítókat és felniket, valamint ívelt hátsó szélvédőt és a Skoda Fabia műszerfalát is megkapta a City Golf. A 2009-es gyártás leállásig összesen 377.484 példány készült, ezáltal a legutolsó legyártott egyes golf konkrétan fiatalabb a magyarországi autópark átlagos életkoránál.
Mint látjátok, már vissza is tértünk a parkolóba, most viszont jöjjön a legfontosabb kérdés, hogy milyen ide valódi rajongóként a saját autóddal kijönni, úgyhogy nem is húzom tovább az időt, kérdezzük meg a magyarokat, akiket itt találunk a parkolóban, hogy milyen ez az egész móka az ő szemszögükből. Szia! Köszönöm szépen, hogy itt vagy és válaszolsz egy-két kérdésre így a család nevében, így az egyik fiatal tagja itt a családnak. És hát látom, ezzel a 7-es GTI-vel jöttetek le. Honnan jöttetek? Magyarországon belül az országnak megy? Pest megye. Ráckeve. Aha. Milyen volt lejönni? Mennyi idő alatt értetek le nagyjából? Reggel indultunk egy ilyen 10-12 órát mondanék pihenőkkel együtt. Milyen volt itt ez az egész élmény, ez a GTI fesztivál? Nekem nagyon tetszett, nagyon sok autó van, nagyon jó a közösség, mindenki rendes, úgyhogy nagyon jó idáig. Erről az autóról így tudnál-e pár szót szólni, hogy ez milyen autó, meg mióta van meg nektek, meg milyen élményeitek vannak vele itt család szinten? Ez egy 7-es Golf GTI, 2015-ös kiadású, egy olyan, hát, két éve? Kb. Két éve van meg, szerintem egy ilyen 10.000 kilométert mentünk vele. Nagyon rendben van, nincs semmi baja. Beindítjuk és megyünk vele, tehát egy semmi. 10.000-enként olajat cserélünk mindig, karban tartjuk, úgyhogy nagyon kiszolgál minket. És hát, akkor ez a családi autó gyakorlatilag? Nem, ez olyan hétvégi autó. És mi a családi autó, ha szabad ilyet kérdezni? Egy A3-as Audi. Aha, rendben, nagyon szépen köszönöm a válaszokat, és akkor hát jó szórakozást még, hogyha maradtok még a holnapi napra is, és akkor köszi szépen. Én köszönöm. Hello, hello, hello. Látom, hogy ti egyes golfal jöttetek le idáig. Egy kicsit csaltam egyébként, mert már az ideúton találkoztunk a fiúkkal. Milyen volt egyes golfal eljönni egészen idáig Wolfsburgig? Megmondom az őszintét, egy kicsit féltem ettől a távtól, mert az eddigi legtávolabbi hely, amire mentünk, az Monaco volt egy két hónapja körülbelül, és az napi 500 és 600 kilométer között állt meg. Nagyjából pályán ugyanígy. Ez turbodízel vagy szívódízel ez az autó? Turbodízel, 1.6 turbodízelről beszélünk. Nincsen semmi átalakítás rajta, teljesen gyári a motorja. 4,5 literes fogyasztással érkeztünk meg. És nagyjából mennyi idő volt ez, amíg ide megérkeztetek? Hát az idő, 10 órát írt a GPS, nyilván megállók nélkül. Több helyen megálltunk tankolni, volt egy ebédünk és egy vacsoránk, és így 15 órára sikeredett az egyébként 10 órás út. Éjfélkor érkeztünk meg a szállásra, és azonnal kidőlt mindenki. Én mondjuk azt hittem, hogy az út felénél már így ki fogok fordulni az autóból, de nem így lett. Tehát akkor az, hogy egyes golf, az igazából nem sokat befolyásolt belőle, kényelmesen le tudtatok vele jönni. Nem sokat befolyásolt igazából, mert nagyon kényelmesek ezek az ülések, ami az autóban van. Ez egy 4-es Golf kisrekáró ülés elvileg. Be van bőrözve, megcsinálva. Vezettem ilyen távot már a másik autómmal is, és nem éreztem különbséget a között se, hogy kényelmesebb lett volna azzal utazni. Igazából a szélzaj meg a zajok, amit fel tudok róni, hogy inkább fárasztó, a többi az úgy kellemes volt igazából, kibírható ez a távolság. És akkor még annyi kérdésem lenne, hogy ugye itt voltatok, most már az első napján túl vagyunk ennek a fesztiválnak, és hogy tetszik, milyen érzés itt lenni így Wolfsburgban? Voltál-e már esetleg korábban a Wörthersee-nél? Sajnos a Wörthersee-re nem jutottam el egyik évbe se, amikor meg már lett volna alkalmam és készített volna az autóm, addigra meg ugye nem volt hivatalosan Wörthersee. Itt Wolfsburgban elsőnek vagyok igazából. Én egy picit több programra és több autóra számítottam itt ott bent magán a rendezvényen. Kint ugye a parkolóban volt rengeteg néznivaló, de úgy magán bent a rendezvényen én egy kicsit kevésnek éreztem. És még akkor annyi kérdésem lenne, hogy mutatnál-e egy pár érdekességet, vagy mondanál-e párat, ami így ezen az autón, ezen az egyes golfon így különleges? Természetesen. Ugye gyárilag az autó az műanyag lökhárítókkal volt szerelve. Ezen jelenleg
kis lökhárító van, az alumínium változat, pillangó ablakokat tettem az autóra, króm tükör se volt rajta gyárilag, nem éppen széria futómű R-Ride van alatta. Három részes Zender szárny az megint egy külön kiegészítő, eléggé ritka, megeszi a nap, szivacsból van, elég kevés van már belőle. Na hát, köszi szépen, és akkor megyek is tovább, mert ahogy látom, van itt egy másik egyes golf is, és akkor felteszek még néhány kérdést ott is. Nagyon szépen köszönöm a választ. Ahogy látom, van ott egy Instagram logó az autón. Így igaz. Hol tudják ezt az autót megtalálni az emberek? Hát az Instagramon, illetve TikTokon is található róla pár tartalom, ugyan így lehet megtalálni engem, mint az Instagramom alapján. Oké, és köszönöm szépen! Én köszönöm! Nos, hát ahogy látom, ez nem egy dízel egyes golf, ez egy benzines, sőt automata váltós is. Fogyasztásban mi volt a különbség ahhoz képest, ott ugye 4 liter fölött egy kicsivel ez az, amit hallottunk? Teljesen más természetesen. Ugye ez nem a takarékosságáról híres, ez sem maga a motor, de főleg nem automata váltóval. Ugye 3 sebességes a váltó, tehát a fordulatszám az elég magas autópálya tempónál, nem is vállaltunk egyébként az úton ezt a 130-as tempót. Amit én kitapasztaltam ezzel, hogy ezt a 110-et ezt eléggé szereti. Nagy tapasztalatom nem volt a fogyasztás terén, most kezdtem el így méregetni visszatankolgatva. Első etapban 8,9-et evett, a második etapban 7,9-et, ezzel már nagyon elégedett vagyok egyébként. Ezt el is tudom képzelni, tehát azért ez egy 1.5-ös benzines autó, 3 sebességes automatával bőven 3000 fölött forog, gondolom. 3600 a 110-nél. Igen. Tehát 4000 környékét forognál majdnem a 130-140-nél fölött. Kicsit fölötte, igen. Na, és akkor hát az lenne a kérdésem, hogy te hogy érezted itt magad itt a találkozón, meg a fesztiválon, és hogy milyen volt-e, és van esetleg tapasztalatod a Wörterzével, hogy milyen volt, hogy mi a különbség? Igen, a Wörti tóhoz úgy mondhatom, hogy talán rendszeresen jártunk, tehát minimum egy 10 alkalommal szerintem voltam. Kicsit későn csatlakoztam a Volkswagenhez, mert kiskoromban még Opeles voltam, úgyhogy voltam a Wörtin jó párszor. Teljesen más hangulat, teljesen más ott a tó, amit tud adni hozzá, tehát az a vidék, az a környék. Itt azért aszfalton vagyunk nagyjából, szép ez az autóstadt is, meg szép az aréna környezete is, de azért teljesen más. Méretekben is sokkal kisebbről beszélünk, kicsit szegényesebb így azért a nézni, látni való. Én nem azt mondom, hogy nem találtunk magunknak olyan dolgot, amit megnéztünk, kipróbáltunk, mert volt, de kicsit én is nagyobbra gondoltam. Én nekem még annyi kérdésem lenne, hogy erről az autóról tudnál-e pár szót mondani, milyennek a különlegessége, milyen felújításokon esett át, van-e valami olyan érdekes részlet, ami csak ennek az autónak a különlegessége? Hát pár apróságot azért ki tudok rajta talán emelni. A nagy előnye az, hogy ha jól tudom, Magyarországon 2 darab tulajdonosa volt összesen. Az előző tulajdonosnál 16 évet töltött, és ez alatt összesen 3600 km tudott futni. Ennyit tudta használni, és viszont egy mélygarázsban tárolta a 16 éven át, ami nagyon-nagyon megóvta őt a naptól, széltől, esőtől, mindentől. Cserélték rajta a 2 első sárvédőt, azok azért rohadósak, illetve hátsó sárvédő ívet cseréltek rajta, és ott nem találták el neki ezt a szint jól, ezért aztán akkor az lett a végső döntés, hogy kapott egy teli egységes fényt, úgyhogy újra van fényezve, de ez a fényezés is azt hiszem 10 éves, tehát ahhoz képest, hogy jól tartja magát, meg az, hogy egy kislámpás egyes golfon, vagy a 79-es autóról beszélünk, a gyári küszöb van az elég nagy szó. Ami még nagy különlegesség az, hogy barna belsővel rendelkezik, és a barna belső az ritkán tartalmazza azt, hogy a műszerfal is barna, és puha. Tehát csak a puha volt színezve, ugye? Uh-huh. És ebben sikerült egy barnát úgy megóvni, hogy repedésmentes. Tehát ez körülbelül 2 lottó ötössel ér fel. Ami még különleges, az a kormány, ez egy Sirocco és Golfnak a sportkormánya, kérhető sportkormánya volt, viszont ez csak fekete színben létezett. Én nem akartam fekete kormányt a barna belsőhöz, ezért én építettem bele egy barna kormányt ebből a Sirocco kormányból. Hát nagyon szépen köszönöm, nagyon érdekes autóval jöttél, és hát akkor én mindenféle probléma és balesetmentes hazautat kívánok nektek, és akkor hát remélem, hogy lesz még itt ilyen valamilyen GTI találkozó fesztivál, ahol majd ugyanígy találkozunk, remélem én is a saját egyes golfomban jövök.
köst fel a vajusz hozzá, kitartást, és egy bankot kívánok a háttérbe. Ismerjük ezt a projektet, igen. Nos, hát akkor köszönöm szépen a segítséget, tényleg neked is, Tibi. És akkor nektek... Most nagyon őszinte leszek veletek, én eredetileg itt köszöntem el ebben a videóban, mert az eredeti tervem szerint a találkozó rajongói oldalát szerettem volna nektek megmutatni, és itt nagyjából kereknek tűnt az egész sztori. Csak aztán jött a másnap, amikor elmentünk a Volkswagen alapítványi múzeumába, és itt újra összefutottunk az egyesekkel és a tulajdonosaikkal. Ám kiderült, hogy az utolsó találkozásunk óta feladta a szolgálatot egy lámpabúra ragasztása, az üveg pedig ripityára tört az aszfalttal való találkozáskor. Persze, haza lehet menni enélkül is az autóval, ám biztosan meg fogja sínyleni a foncsor, a H4-es izzó túlélési esélye pedig gyakorlatilag nulla. Itt emlékeztetnék mindenkit, hogy az órára nézve esélytelenné vált éjszakai vezetés nélkül megúszni az 1000 kilométeres utat, viszont vasárnap lévén az alkatrészbeszerzés még esélytelenebbnek tűnt. Aztán felbukkantak a múzeum munkatársai, és azonnal előkerítettek egy utángyártott 2-es Golf fényszórót, amelyet ingyen és bérmentve oda is adtak volna a rajongó családnak, ha sikerül beépíteniük azt az autóba. Nos, aki csinált már ilyet, az pontosan tudja, hogy kellő mennyiségű fúrásfaragással nem lehetetlen a műtét, ám közel sem parkolóbarát a mutatvány, így a múzeum alkalmazottai egy újabb ötlettel álltak elő. A múzeum szervizében egy kiállításra váró prototípus lámpáját kapták ki és odaadták Tibiéknek, azzal a feltétellel, hogy ezt azért küldjék vissza, amikor hazaértek. És most pontosan tudom, hogy mit gondoltok, ez valóban túl szépnek tűnik ahhoz, hogy igaz legyen, de tényleg így történt. Viszont ha nem látom a saját szememmel, akkor én sem hinném el. És hát bár a hangulatot már nem igazán lehet hová fokozni az előbb látott kis szerelés után, viszont a hivatalos utolsó nagy dobása ennek az egésznek az maga a GTI felvonulás lenne, aminek most belepillanthatunk az elejébe. Ez a rengeteg Volkswagen itt mind azért jött ide, hogy megmutassa magát ezen a felvonuláson, úgyhogy hát nincs más hátra, mint az, hogy ennek egy kis montázsával zárjunk, én pedig elköszönjek. Én Németh Kornél voltam, ez itt az autonavigátor.hu YouTube csatornája. Remélem, hogy tetszett ez a kis élmény, beszámolunk arról, hogy milyen volt ez a teljesen új Wolfsburgi GTI Fan Fest. És hát meg is érkeztem a sor elejéhez, úgyhogy ha tetszett a tartalom, tetszett, hogy így ide kijöttünk, és kicsit kötetlenebbül bejártunk egy ilyen rendezvényt, akkor mindenképpen dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, jelezzétek nekünk kommentbe, hogy hogyan lehetne módosítani ezeken, hogyan lehetne még jobbá tenni ezeket a tartalmakat, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!